Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Hagymelegvár konyhájában. Ezúttal egy anyák napra ajánlott sütemény elkészítését mutatom meg nektek. Egy epres red velvet sütit, glutén és cukormentes verzióban készült. Én ilyen kis karika formában készítettem el, de hogyha valaki nem akarja így a belsejét kiszúrni, akkor nyugodtan lehet az egészet telibe, tehát ezt a kis kört a közepéből, ezt a kivágást kihagyni. Akkor viszont ajánlom, hogy egy picit kisebb formát válasszatok, vagy pedig növelni kell másfélszeresére a hozzávalókat, tehát mind a krémnek, mind pedig a tésztának és a zselének a hozzávalóit is. Nagyon egyszerű egyébként elkészíteni, és mégis egy nagyon kis csinos, kis dekoratív, igazi kis szépség, legalábbis szerintem. Nagyon jó kis mutatós süteményt kaptok, és nagyon-nagyon finom íze van, vaníliás mascarpone-s krém van benne, és az eperrel együtt ez nagyon finom párosítást alkot, az alapja pedig ez a red velvet, ezt majd még fogom használni egy későbbi süteményemnél is. Ez egy ilyen epres red velvet, nagyon finom ízt ad neki az eper, és hát a mandula liszt azt tudjuk, hogy mindig megízesíti a süteményeknek a tésztáját, tehát ez egy plusz ízt ad neki. Úgyhogy, ha szeretnétek kipróbálni, tartsatok velem! Először az eperpürét készítjük el, amihez én 200 g fagyasztott epret használtam. Ezt amikor kiolvadt és egy picit összeforraltam, utána botmixerrel pürésítettem, és egy szűrőn is átpasszíroztam, bár megmondom őszintén sok értelme nem volt, ugyanis ez ilyen házi kiskertből való eprünk volt, és annyira picik voltak az eperek is, és a magja is, hogy szinte az összes átment a szűrőn. Tehát ezután átpasszírozzuk és hagytam kihűlni. A tészta hozzávalói 30 g darált mandula vagy mandula liszt, 2 darab tojás, emmes méretű, az elkészült eperpüréből 25 g, ez még ízesítetlen, tehát ez csak az eper, 7-8 g vagy ízlés szerinti 4-szeres édesítő, 1 kávéskanálnyi gluténmentes sütőpor, vagy ha akinek ez nem szempont, akkor sima sütőpor, és egy nagyon kevés ételfesték majd a kívánt szín eléréséhez. A tojásfehérjét egy csipet sóval elkezdtem habbá verni, és adtam hozzá egy kevés édesítőt, körülbelül az egy negyedét, a többit pedig a sárgákhoz tettem, majd ezt is kivilágosodásig kevertem. Ezután hozzáadtam az eperpürét, egy kevés ételfestéket, a sütőport a darált mandulához adtam, és ezt is hozzáadagoltam a színes részhez, majd a tojásfehérje felvert habját elkezdtem hozzáadagolni, először erősebben átkevertem, utána már csak átforgattam, és itt tettem bele egy kevés kakaóport, amit az elején nem mutattam, és még egy nagyon kevés ételfestéket, ugyanis a kakaóportól lesz majd ugyanilyen szép piros, ha megsül is. Tehát, hogyha ezt nem tesszük hozzá ezekhez a piros tésztákhoz, akkor rózsaszín lesz, majd azt fogjátok látni egy másik receptemnél, amikor rózsaszínű ebres piskótát csináltam. Egy 19 cm átmérőjű tortakarikába kanalaztam, majd 180 fokra előmelegített sütőben, nagyjából 30 percig sütöttem, ez sütőfüggő, végezzetek tűpróbát, ezután rácsra téve hagytam kihűlni. Amikor kihűlt, akkor a széleit megigazítottam egy ilyen tortakarikával, tehát egy ugyanazzal, amiben sütöttem, pontosan azért, mert a széle egy picit megvarnult, és egy picit, nagyon picit levágtam belőle, hogy szép piros maradjon, majd egy 8 cm átmérőjű kiszúróval kiszúrtam a közepét. Na most ezt akár ki is hagyhatjátok, hogyha nem szeretnétek ezzel külön bíbelődni, és ezután visszahúztam rá ezt a tortakarikát, amiben még egy acetátfóliát is tettem, és közepébe a kiszúró köré is tettem acetátfóliát. Ezután megmostam az epreket, a süteményhez nagyjából 1 kg epret használtam összesen, majd félbevágtam őket, és elkezdtem körbe rakosgatni vele a formát. Majd a belső karika köré is raktam, és félretettem, amíg elkészítettem a krémet. A krém hozzávalói 250 g mascarpone vagy bármilyen krémsajt, amit szerettek használni, 200 ml tejszín, 20 g vagy ízlés szerinti 4-szeres édesítő, bármilyen vanília, amit szerettek, ez lehet ilyen őrlemény, vagy zéró vanilin, vagy aki pasztát használ, akár az is, és 3 darab labzselatin. A tejszínt felhasználásig jól hűtsük be, én beszoktam tenni egy pár pillanatra a fagyasztóba ilyenkor, a labzselatinokat pedig áztassuk be jéghideg vízbe. A szoba hőmérsékletű mascarpone-t keverjük el egy kevés vaníliával, én az őrleményből egy fél kávéskanálnyit tettem bele, majd kezdjük el édesíteni. Én mindig hagyok vissza az édesítőből, hogy mikor már minden egyben van a végén, akkor állítsam be a végleges édességét. A jól lehűtött tejszínt kezdjük el habbá verni, amikor már habosodik, adjuk hozzá a maradék édesítőt. Körülbelül 70%-osra verjük fel,
majd fokozatosan adjuk hozzá a krémsajthoz, és így verjük tovább. Itt egy kóstolást még érdemes ejteni, hogy elég édes-e. A felázott labzsalátunkat csavarjuk ki, majd mikróban olvasszuk fel, és hőkiegyenlítést végezve adjuk hozzá a krémhez. Tehát egy kevés krémet vegyünk ki a felolvasztott zselatinhoz, keverjük el vele, és így öntsük majd vissza, így elkerülhetjük, hogy a zselatin becsomósodjon a krémben. Jó alaposan keverjük el benne, majd itt érdemes egy habzsákba tölteni, de nyilván nem muszáj, tehát bele is lehet kanalazni, de amiatt jobb habzsákba tölteni, hogy az epers szemek közé, majd a szélén így be tudjuk nyomkodni a krémet, és akkor oda is szépen bekúszik a krém az eper közé, és nem marad ott rés. Érdemes a felénél jól lenyomkodni, elegyengetni egy kanállal vagy egy tortakéssel, és akkor utána a maradékot rátenni, majd a tetejét simítsuk el, és tegyük be a hűtőbe, hogy összedermedjen. A maradék eperpüréhez adunk majd egy labzselatint, egy kevés édesítőt is adhattok hozzá, hogyha nem elég édes. Ezt tegyük egy gyors forralóba, én adtam hozzá egy kis édesítőt, a labzselatint pedig beáztattam jéghideg vízbe, és a színe miatt, hogy ilyen szép élénk maradjon, még egy teáskanálnyi citromlevet is adtam hozzá. Amikor jól felforrósodott a püré, akkor a beáztatott labzselatint csavarjuk ki, és tegyük hozzá, ilyenkor nem kell mikróban felolvasztani, mert a forró zselében el fog oszlani. Jól keverjük el benne, és hűtsük ki. Amikor már kihűlt az eperzselénk, akkor oszlassuk el a süteményünk tetején, majd tegyük be a hűtőbe, hogy jól kidermedjen, és az ízek is összeérjenek, ilyenkor érdemes legalább 6-8 óra hosszára vagy egy éjszakára hűtőbe tenni. Hogyha összeállt, összedermedt a süteményünk, akkor vegyük le róla a torta karikát, acetátfóliát, és a közepéből is ezt a kis kiszúrót, majd ízlésünk szerint díszítsük. Én eperrel is mentalevéllel díszítettem, valamint pici kis fehér virággal, amit a kertben szedtem, és egy kis liofilizált gyümölcsel, de ez már mindenkinek a kreativitására van bízva. Ha tetszett a recept, készítsétek el ti is, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek, még több videóért. Nyomjátok meg a csengőt, hogy értesülhessetek a legújabb videó megjelenéséről. Kövessetek az Instagramon és a Facebookon is. Sziasztok!